A Magyar Könyvtárosok Egyesülete elnöksége 2026-ban egyesületi munkáért emlékérem kitüntetésben részesíti Bautista Soldevilla Katalint, a Gödöllői Városi Könyvtár informatikai referensét, a Magyar Könyvtárosok Egyesülete Pest megyei szervezetének vezetőségi tagját. Vannak közösségek, amelyeket a közös szakmai cél tart össze, és vannak, amelyeket az a néhány elhivatott ember, aki szívét-lelkét beleadja a mindennapok láthatatlan és látható munkájába. Az MKE Pest megyei szervezete számára ez a biztos pont Bautista Soldevilla Katalin. Katalin diplomát 1987-ben szerzett a Zsámbéki Tanítóképző Főiskolán, ahol könyvtár szakkollégiumot is végzett. Majd még ebben az évben tanítóként helyezkedett el egy gödöllői általános iskolában. 1993 óta a Gödöllői Városi Könyvtár és Információs Központ, akkori Juhász Gyula Városi Könyvtár meghatározó munkatársa. 2011-ben az Eszterházy Károly Főiskola tanárképzési és tudástechnológiai kar informatikus könyvtáros szakán könyvtáros tanár szakirányon szerzett diplomát. Azóta is folyamatosan képzi magát, többek között az elektronikus tananyagfejlesztés és távoktatás könyvtári környezetben, valamint a GDPR szabályainak megfelelő adatkezelés a könyvtárakban című szakmai továbbképzéseken vett részt. Saját tanulmányai mellett másokat is oktat, évek óta előadó a Könyvtári Intézet segédkönyvtáros képzésén. Kata a könyvtárosi munkáját a felnőtt tájékoztató munka területén kezdte, majd a folyamatos érdeklődésének és önképzésének köszönhetően vette át a könyvtár informatikai csoportjának legfontosabb munkaterületeit, valamint a részleg vezetését. Mind munkája, mind kedves, türelmes személyisége miatt is nélkülözhetetlen és fontos munkatársa lett a Gödöllői Könyvtárnak. Katalin 2000 óta hűséges és aktív tagja a PEMEX-nek. Az elmúlt negyedszázad alatt tanúja volt generációváltásoknak és szakmai megújulásoknak, de egy valami állandó maradt, az ő rendíthetetlen megbízhatósága. Amikor 2020-ban átvette a titkári feladatokat, igazi motorjává vált a szervezetnek. Munkásságát a maximális elhivatottság és a patika mérlegen mért precizitás jellemzi. Ő az a háttérország, aki a legapróbb részletekre is ügyel. Legyen szó a tagsággal való folyamatos kapcsolattartásról, a beszámolók és cikkek gondos megírásáról, vagy a pénzügyi és irattári feladatok rendben tartásáról. Katalin azonban nem csak a dokumentumok világában mozog otthonosan, ő a szervezet hangja és arca is. Rendezvényeink, legyen az a szakmai mélységű műhelynap, a taggyűlés, a könyvtáros nap vagy a könyvtári piknik, elmaradhatatlan moderátora. Külön ki kell emelnünk szerepét a szabadidős rendezvények szervezésében és aktív teljesítésében, amelyekkel a könyvtáros szakma vitalitását hirdeti. Részt vett az 52. vándorgyűlés tiszteletére szervezett 52 kilométeres kerékpártúrán, ahol Kiskönyvtárból a Nemzet Könyvtárába, Kismarosról az OSK-ba tekertünk. Ugyanilyen lelkesedéssel vett részt az első Gyula túra gyalogtúrán is, Kismaros és Nagymaros között, bizonyítva, hogy a közösségért nem csak az íróasztal mellett, hanem az úton is kész menetelni. Titkári tevékenysége és közösségi aktivitása során bebizonyította, hogy a precizitás nála nem csupán munkamódszer, hanem a közösség és a szakma iránti tisztelet legmagasabb foka. Az MKE emlékérem méltó elismerése Bautista Soldevilla Katalin több évtizedes, kiemelkedő szakmai és egyesületi tevékenységének. Precíz, elhivatott munkája, közösségépítő szerepe és példamutató hozzáállása a könyvtáros szakma minden generációja számára irányadó. Kitüntetéséhez a felterjesztők és valamennyi tagtárs nevében szívből gratulálunk.